Sziasztok! Post-apokaliptikus turbópoppal fogjuk folytatni a hangképsorozatot, mert ugye a vendégünk az Einstein zenekar, azaz az Einstein zenekar két alapító tagja, Erős Marci és Erős Józsi, sziasztok! Köszönöm, hogy jöttetek! A ti esetetekben egy gyerekkori emlékkel fogjuk kezdeni az interjút, mert hogy, ha jól tudom, vagy azt mondtátok, hogy ebből született egy friss szerzemény, egy új számotok, beavattok abba, hogy mi ez a gyerekkori emlék? Igen, hát ez elég beszédes, vagy utal erre a történetre igazából a cím, az a cím, hogy Gyerekdal. És igazából az volt, hogy egy óvodás emlékhez fűződik nekem, hogy mindig, mikor ebédeltünk az udvaron, nyáron ugye, akkor így körbe kellett menni, miután mentünk az alvószünetre. Mindig, mikor mentem hátra az ebédről, akkor elmentem az ajtó előtt, és belegondoltam, hogy de jó lenne igazából ott kiszökni az óvodából. És akkor erről szól ez a gyerekdal, hogy egy ilyen történet, amikor valaki ezt meg is lépi, aztán később felnőtt fejjel így visszanéz erre az emlékre, és akkor nem árulom el, hogy mi történik, de hogy erről szól igazából ez a dal. Mennyire része a szövegeiteknek, az egész zenekari létnek a rengeteg testvér lét miatti rengeteg közös emléketek? Mennyire szövődik ez bele a szövegekbe? Szerintem semennyire, vagy nem nagyon. Hát a közös munkát könnyíti nagyban, mert hogy itt nem nagyon igyekszünk így, vagy nem nagyon, tehát hogy nem, nincs az, hogy nem mernénk megmondani egymásnak, hogy figyelj, ez most nem annyira jó, vagy figyelj, ez most nagyon jó. Mondjuk azt szerintem nem, tehát nem csak a testvérek tudják ezt megsporolni. Körülbelül ennyiben, tehát hogy a közös munkát így nagyon megkönnyíti. Ha jól tudom, akkor volt Einstein előtt is közös zenekarotok. Miért maradt végül, vagy miért lett annál jobb az Einstein, miért ennél maradtatok inkább, vagy mitől lett ez jobb, mint a korábbi próbálkozásaitok? Hát igazából az volt az első zenekarunk, tehát ott elég sok minden dolog volt, amit így az évek alatt így úgy éreztünk, hogy kicsit fejlődni már kéne. Aztán így lett az Einstein-tal, felfejlődtünk. Mennyi szünet volt itt, tehát mennyi ideig zenéltetek máshol, más zenekarokban, vagy külön-külön? Na, azt mondom, hogy két év volt, talán fél évnek terveztük, illetve egy-két hónapnak, csak aztán kicsikét, tehát megpróbálkoztunk először ugyanazzal a felállással, és akkor mondtuk, hogy igazából ebbe egy billentyű is elférne még, és akkor Marci elkezdett megtanulni billentyűzni, meg vett egy billentyűt, és akkor az még egy kis időt így rárakott, mire az egészet el tudtuk kezdeni. Dobos is kellett találnatok ahhoz, hogy aztán meg legyen az a kohézió, ami... Hát úgy volt igazából, hogy eredetileg a Bencével csináltuk a másik zenekart is, és közben mondta, hogy ő lehet, hogy nem tudná folytatni már az újban, de aztán úgy alakult, hogy mégis csak vele csináltuk. Nem volt vele, tehát hogy ő eléggé helytáll, eléggé tökös dobos, úgyhogy ilyen téren nem volt soha probléma vele, és tehát nagyon szerettünk vele zenélni, úgyhogy akkor azt mondtuk, hogyha már itt van ő, és mégiscsak azt mondja, hogy benne lenne ebben az új projektben, akkor miért ne folytatnánk vele. Mennyire adta magát az, hogy ebben a stílusban, meg mennyire volt ez magától értetődő, hogy ebben a power popos, vagy az általatok turbopopnak nevezett műfajban fogtok kiteljesedni? Ez jött ösztönösen, vagy azért próbálgattatok más stílust is akár? Nem nagyon, szerintem nem próbál. Körülbelül ilyesmit csináltunk már az előző zenekarban is, csak szintetizátor hiányában, és ott még voltak gitárszólók, ezeket igyekeztünk most már mellőzni. Igen, ott megvolt az, hogy minden dalban legyen egy gitárszóló, akármilyen rövid is, de hogy legyen ez a 80-as évek, és minden dalban legyen gitárszóló. Aztán most már később igazából tehát olyan helyeken benne hagyjuk, ahol mondjuk tényleg a dalban így szolgál egy célt, de csak azért, hogy benne legyen, azért most már nem szoktunk. És aztán nincs is talán csak egy darba, vagy kettőbe. Ezeket akár egy utólag is kinyessétek, hogyha valakivel elszabadul a próbán, vagy felvételen vagy elszabad a ló, akkor inkább lecsupaszítjátok, vagy legyen egyszerűbb egy dalszerkezet? Hát, hogyha mi nem is, akkor a producer, ő azt mondja, hogy az kuka. Aha. Állandó producerre dolgoztok, vagy az is változó volt így az elmúlt években? Mi az elejétől kezdve a Japan and Barnes-szal dolgozunk, már az előző zenekarral is úgy terveztük, hogy velük elkezdünk együttműködni, aztán így az Einstein-dal lett az, hogy akkor az első felvételt már velük csináltuk, és azóta is velük csináljuk. Gőzerővel dolgoztak, gondolom, az új lemezen, mert hogy azzal is kezdtük, ugye, hogy van már
kész dala a tarsolyotokban, hogy mennyire lesz, mennyire mentetek más irányba, mint amiket eddig hallhattunk tőletek? Hát igazából csak annyiban vagyunk más irányban, hogy mostantól ehhez írni kell majd dalokat. Eddig meg azt nem nagyon csináltuk, ilyen évente egy-kettőt sikerült magunkból kipréselni. Most ez kicsikét, hogy egy ilyen határidőhöz van kötve, ez azért kicsikét minket is arra sarkal, hogy kicsikét iparkodjunk, de magában így stílusban én nem érzem, hogy nagyon, nagyon mást szeretnénk csinálni. Eleve kicsit a dalaink is olyanok, hogy egymástól is el szoktak térni annyiban, hogy így többször kapjuk meg, hogy miért nem állunk rá egy konkrét stílusra, mint hogy megkapnánk, hogy túl egysíkúak a dalaink. Úgyhogy ez is ilyen változatos lesz akkor, vagy inkább az jellemzi majd, hogy... Igen, szeretnénk úgy csinálni, hogy ha valaki utálja az első öt dalt, akkor a második öt közül majd talál egyet, amit nem utál annyira. B-oldal. Igen, a B-oldalasokat. Mennyire demokratikus zenekaron belül a dalszerzés folyamata? Mindenkinek van vétójoga, tehát mindenki mondhatja, hogy ez, srácok, ez már nem fér bele? Vagy azért van kimondott hierarchia köztetek? Nem, mi ketten azért többnyire így csak akkor... Igen, és így bújtatta azt, hogy igazából, tehát, hogy ketten írjuk a dalokat így hármunk közül, tehát valamilyen szinten azért mégiscsak megvan az, hogy tehát mi az úgy vagy, tehát hogy rendesen hárman csinálunk mindent, de hogy az ilyen döntéseket és dalírásokat azt Marcival szóltuk ketten. Bence ő azt mondta annó, hogy ő ebből nagyon szívesen kimaradna, és akkor azt mondtuk, hogy jó, igazából. Tehát, hogy emiatt szokott az a nehézség fennállni, hogy mivel ugye kettő az páros szem, ezért gyakran elvál, hogy ugye egyik oldal az ugyanannyi, mint a másik, és akkor olyankor, hogy most akkor mi legyen, hogy döntsük el, mert nincs többség. És akkor hát olyankor mondjuk azt, hogy jó, akkor valaki megalkuszik egy idő után, hogyha már megunja, de általában olyankor az is van, hogy akkor rábízzuk a producerre majd a dalnak a felvétele során, hogy akkor a két megoldás közül melyiket választaná ő. Igen. Ő a harmadik hang ilyenkor, úgymond. A zenekar körítésében, tehát gondolok itt klippekre, borítóra, megjelenésre, az is teljesen a ti kezetekben van, tehát hogy szeretitek megőrizni a saját imást, úgymond, ami a fejetekben él az Einstandról, vagy ebbe azért már engedtek külső szempontokat is? Hát igazából engednénk, csak eddig úgy volt, hogy ezt idekeztük ezt a részét ilyen költséghatékonyan csinálni, és akkor ezért én csináltam így meg benne a dolgokat. Így elelevickéltünk egy ilyen kis ötletesebb, ilyen minimál klippel. Most így, hogy van támogatásunk, így lehet, hogy akkor, sőt valószínű most már, hogy így valamilyen hozzáért több embernek adnánk velem szembe így ezt a feladatot. Bármennyire is élveztem a folyamatot, hogy klippeket, mint a rajzoltam XY programban, meg zöld vásznasztunk, meg mindenféle ilyen móka volt, de hogy ezt jó lenne, hogy ezt valaki valószínűleg jobban meg tudna csinálni, mint ahogy én ezt így csinálgattam. Zárjátok jó mélyre el, folytsátok belé minden szavát, fújja majd ő egyszer még a változás szelét, csak még kéreti magát. Egy dallam, ami régóta várja a dobbergés legvégét, hogy végre megszólalhasson és hangokká legyen a hallgatásból, így kiállt felé. De azért az ötletelés részét, meg a kreatív részét, azt gondolom nem teljesen engednétek ki a kezetekből. Igen, meg gondolom ez is valamilyen szinten azért a... Tehát, hogy oké, nem a zene része, tehát, hogy mégiscsak videóról van szó, de azért valamilyen szinten ez is a része szerintem az alkotói folyamatnak, hogy most ez a zenéhez milyen videót tudnánk elképzelni, mivel így pluszba lehetne még akár így még egy ilyen művészeti dimenziót belévőni, vagy nem tudom. Van is már, ha jól tudom, olyan ötletetek, ami talán tőled származik, és aztán azt szeretnétek megvalósítani klipben? Hát most a következő dalunk az a szerelmes dal lesz, ahhoz nagyon-nagyon sok ötletünk van, mert ez ugye annyira ilyen, nagyon sokféleképpen ki lehet parodizálni ezt a témát, és akkor még nem döntöttük, hogy melyik mellett fogunk elindulni, de hogy igen, itt van egy pár azért, mert túl sok is talán. Van ami most, amit már megosztaksz velünk, vagy még ez nagyon ilyen képlékeny? Hogy... Hát nagyon ilyen homályos. Gondoltuk, hogy ilyen klisé szituációkat mutatnánk be, amikben a szerelmes dalt elő szokták adni emberek ablak alatt állva, meg mit tudom én, a téren, flashmob keretében, vagy nem tudom. Nekem volt egy kevésbé szalonképes ötletem, az hamar le lett szavazva, állatok lettek volna benne.
és szerelem, de még további ötletek is majd lesznek szerintem. Még si szóltok ezen. Igen. A karantén alatt ti, ha jól láttam, akkor nem karanténklippel reagáltatok, vagy nem ilyen típusú megoldással, hanem hogy áthangszereltétek a dalokat egy ilyen félakusztikus verzióra. Ez hol turnéztatok ezzel, és hogy mennyire vált be ez a formáció, úgymond mennyire fogtok ezzel még fellépni, ezzel a felállással? Először tavaly decemberre volt egy koncertünk, egy ilyen adventi koncert. Oda gondolom adta magát egy ilyen csendesebb verzió. Igen, és akkor nekiültünk, mert már korábban is beszéltünk sokat, hogy legyen-e már akusztikus műsor, vagy ne legyen. Aztán az lett, hogy lett a felkérés, és akkor csinálunk egy akusztikus változatot. Hát mi nagyon élveztük, jó pufa volt az egész, úgyhogy hát reméljük, hogy lesznek még ilyenek. Én itt ugye az volt nekünk, hogy tök sokszor láttuk azt, hogy csomóan annyit csinálnak, csak hogy ugyanaz az egész felépítés, csak átteszik akusztikus hangszerekre, és akkor azt mondtuk, hogy azt nem akarnánk, de hogy még nem volt apropója annak, hogy egy nagyobb munkát belefektessünk, hogy megcsináljunk egy teljes áthangszerelést. És akkor ez most, mert itt volt a kényszer, ez a tavalyi dátum, illetve a mostani karantén időpontok, akkor ezekre megszerkesztettük rendesen ezeket a dalokat, és akkor most már úgy, hogy na, akkor ez tényleg egy nagyon más műsor, mint az eredeti, és ez így milyen tök jó. Ebben a műsorban saját számokat tartottatok meg, vagy ebbe bekerül akár feldolgozás is? Egy Szőri és Pulek dalt feldolgoztunk. Az elég meglepő választás, de vagy közben igen, meg... Igen. De ez úgy, hogy ezt már ők is átdolgozták akusztikba, és akkor nagyon megtetszett nekünk, és akkor, hogy na, akkor ezt itt behozzuk most. Mi az, ami nehéz most ellátni, ugye, meg biztosat mondani a következő pár hónapról, de hogy a fejetekben hogy él, mikor érkezhet a lemez, és milyen turnét képzeltek el most mögé, mi lenne az ideális? Hát szóval a határidőt azt nagyon az utolsóig fogjuk így feszegetni, mert hogy még elég kevés dallal vagyunk készen, tényleg ugye, tehát az, hogy oké, megvan ez a határidő, és most már így sarkalt minket, hogy írjunk, de hogy még így sem vagyunk azért olyan gyorsak, mint amennyire szeretnénk. Úgyhogy szerintem, ameddig ki lehet tolni, addig dolgozni fogunk rajta, mert nehogy tényleg az lenne, hogy összecsapnánk amiatt, mert hogy valami van. És utána még nem tudom. Reméljük, hogy kellő messze van ahhoz ez az időpont, hogy még nem kell gondolkoznunk rajta. De van a fejetekben álom helyszín, vagy olyan buli, amit jó lenne ezzel a lemezzel elérni már? Hát gondolom, hogy önálló lemez bemutató az jó lenne, nem? Igen. Ebben megegyezhetünk végül is, persze. Helyszínben van már elképzelés, vagy? Hát gondolom, itt Budapesten, ugye ide valósiak vagyunk, itt lenne ideális, most nem tudni, hogy most majd milyen helyzet lesz akkor, persze. Mennyire lesznek, ugye túlterítettek a klubok a most feltorlódott kimaradások miatt. Majd ezt meglátjuk akkor. Oké. Józsi, Marci, köszi, hogy itt voltatok velünk. Ez volt a Hangképsorozat újabb epizódja, ezúttal az Einstein zenekarral, akiktől a Murphy című számot fogjuk mindjárt megnézni. Sziasztok! Félig üres pohárból párolgott létre egy fordított patkó az ő jele. Azt mondják róla, hogy ha lehetősége van rá, hogy megtörténjen, ő mindig él vele. Egy kártyavárat ostromló, kilégzett semmi, a patlót vajban fürdető kenyérszelet. A tekintet, ami nem téved rád, mikor szép vagy, de mikor egy pillanatra mégsem, ő megtalás kinevet. A házak körül a négy levelűek szirmait, ő egyenként épület, szeret, nem szeret. Hogyha rajta múlik a világ lángokban még el, csak mert egy részek park az atomban félre intod áll egy énekel. Én vagyok az állomáson, lekésett járat. Én vagyok a hajtómű, ami a cél előtt elfáradt. Én vagyok az 100-100-100% esélye annak, hogy az úgyis minden jó lesz, végül mégsem jó.
gyorsabban halad. És mikor az égbolt ablakának üvegére egyetlen arra téved felhő rágóként ragad. Én vagyok az a felhő, én vagyok az állomáson lekésett járat. Én vagyok a hajtómű, ami a cél előtt elfáradt. Én vagyok az 100-100-100% esélye annak, hogy az úgyis minden jó lesz, végül mégsem jó. Lekésett járat. Én vagyok a hajtómű, ami a cél előtt elfáll.